Oké, elértük, és ebben a mai videóban itt vagyunk újra a Forsakenben, és hát remélem, hogy betöltődik. Na, itt is vagyunk, és a pont jó. Ez remek. Alapokkal élünk. Valahogy itt a kill. Skull. Nem, ez a Diva skin, ezt imádom. Ez a Diva da jó. Ezt szeretem, ezt a skint láttam videóban, ez jó kis csészám. Ez a teppak, ez a szkángyú vagy mi? Én nem tudok mozogni, jó, oké, ez csak káromkodik, ez az gyönyörű. Jó, nézzük az advancement-eket. Survival mi lesz tavon? Mi lesz tavon? Kolki 17-es, de Mask Plat. Ez már minden kész. Lesz jó, put dispenser engineer. Pörri, itt a pörri achievement. Na. Tanulság, próbáljátok ezt megcsinálni. Ultra Kill Change Skin, és a pörriért kaptam meg ezt a... És iratkozzatok fel, guys! Jó, oda elmehetsz! Ez semmi sem volt. Jó, egy generátor megvan, csak... meg valakit megölt. Lesz elemez? Mindegy legyen elemez, itt üldöz a Diva. Ott ment a piros pali. Nézzük, akkor... US-ra megy a Diva. A Diva da jó. Diva da jó, egy béna. Hoppá! Hoppá, ez a charge ereje. Szerintem mindjárt Walk Speed override-olsz. Melyik killer is van beállítva nekem? John D. és a Millestone egye. Ja, és amúgy vettem egy új skint a Jackarra, és amúgy ez nekem nagyon tetszik, ezzel fogok menni. Aki tud japánul, az írja már le a kommentbe, hogy ez mi azok jelent. Mondom, hogy nem sokára Walk Speed override. Nem. Jó, kiúzta döglött. Ha csak nem. Mondd, hogy tud blokkolni, ne! Ezt túléli az egy Sigma. De Diva da jó, az követi őt. Fogadok, hogy Walk Speed override-olni fog utána majd. Piu! Aha, mondtam. Full skills, midi edge. Ezek arra szárnyan, nem sok. De ezek arra szárnyan is van levelbe. Akkor mindjárt meg lesz a Millestone egye. Jó, Diva da jó, az még mindig Use-ra megy. Éltúl Use, tegyél Sigma! Jaj, ne! Mondjuk mekkora van. Ne! Jó! Jó, mekkora Sigma change! Jaj, várjatok! Ne! Jaj, balfasz vagyok. A kicsám. Perc. Addig amúgy ideje akartam elkezd táncolni. Jól láttam itt egyik random. Szia, Zodó!
nem. Na, milyen a duzek. Fú, de menő. Ez a duzek házken, ezzel kapok. Itt a bídőm. Builderman. Jó, gondot olvasó a Builderman. Hoppá, egy kész van. Mindjárt meghallom szerintem a csésztemet. Jó, ne, ide csalja vagy. Amúgy követem őket, tömegben mindig. Hoppá, valahol itt a killerke. Meg fogom zeppolni. Csak előbb levédem a kiusztot. Ne! Sorry! Hát ez büdös volt. Oh! Szű! Heal dispenser. Védem, nehogy jó lesz. És jövök én is segítek. Amúgy van egy killer Azura, őt nagyon meg szeretném szerezni, nagyon jó. Amúgy kommentbe írjátok már le, hogy lehet megszerezni Azurét, mert nagyon fáj rá. Jó, kész lett! Pont kész. Iker. Bába. Jó, akkor lesz. Nehogy ide csöld, bátya, nehogy ide. Maradj ott! Így is jó lett ez. Jó. Shield, maradj egy helyben, jó. Ne, rámegy a slasher, rámegy. Sencs közelébe maradok, jó. Ki tudja ezt tanulni, én még csak lelassítani tudok. Jó, ez pizza, itt ez az autó, nem tudom, hogy futott. Amúgy itt van egy trükk, a privát szerón, speedot adtok, és elcharge-oltok, ide csencsel, akkor így fel tudtok oda jutni. Valahogyan? Nem az én bajom a bugok. Amúgy itt régen volt egy bug, mondta, hogy még nem lehet oda bejutni, sajnos. Viszont itt van. Jó, 30 MP maradt, jó, oda megyek most a... Mondta, hogy nem ölök senkit, tehát kiáll a legrosszabbul. Csencs. Ja, lehet, hogy mehet őket. Addig ott a bídelmet levédem. 80 percig. Jó, itt. Fussatok! Jó, Blue Dude lesz a killer! Blue Dude lesz a killer! Blue Dude lesz a killer! Ez a script builder, most erre gyűjtök. Nem, a Toonra gyűjtök, a Toon az jobb. I am Tipmix. Ez az olló? Igen, ez olló, láttam a Bluetooth. Projecteltem. Nem kell. Jó, köszönjük! Én addig elmentem. Bocsika, szóval lesz. Döndöm. Jó, tudok sídelni.
Pont, hogy blokkoltam legalább egy ütését. Piu! Jó, level 1, jó. Csésztem. Most lett volna a legjobb. Layer 1 nagyon jó. Papa. Kell a Vix. Bászt. Mekkora szű! Ez így GG. Na, ide család a voodoo-dot. Ja, amúgy ha nézed Andor, akkor... Bocsika, nem értem rá tegnap. Volt egy kis dolgom. Ne, megvédek valaki. Itt kell ölcsötve. Jó, pénz. Jó, a pizzásokkal megvédtem. Szia! Zapped a killer, zapped a survivor! Juhu! És mi az a jó, hogy nem követelsz mindjárt. Jó, róka vagyok körülvéve, de ez az a baj, hiszen ha killer leszek, akkor... Izé. Adjátok. Valakit meg kéne... Change! Ők most projectelem a change. Igen! Projected a survivor. Jé! Ne! Büdös izé! Itt a menek! Hoppá, mekkora szigma vagyok! Whoopi, varik. Így családok, nagyon hamar meg lesz az 1000. Nézzük ki lesz most a killer. Na, Animated John Doe lesz. Next. Killer. Jaj, caps lock. És paraszt. Na jó. Hogy meg jó. Jaj. Ne! Eliott. Igen, itt van! Ne, Nova! Change! Jó, legalább... Na persze. Jó, hát srácok, ennyi volt a videónak. Pá!